Mi pedig folytatjuk tovább, ugyanis egy kis helycsere történik most a stúdióban, ugyanis hamarosan egy újabb szakembert üdvözölhetünk itt a stúdióban. Dr. Gyürki Melindát bizonyára már nem kell önöknek bemutatnom, ugyanis már számtalan esetben volt a nappali vendége. Legutóbb azonban nem nálunk, hanem a Nápolyi című műsorunkban volt vendég. Akkor az elektroszmog káros hatásairól beszélt nézőinknek, és ezt a témát most folytatjuk, mégpedig a tünetekről és a megelőzésről fogunk beszélgetni. Egyre gyakrabban hallunk az elektroszmog fogalmáról, de azt kevesen tudjuk, hogy ez milyen káros szervezetünkre. A téma nagyon érdekes, és mindannyiunkat érinti, hiszen mobiltelefont, elektromos készülékeket szinte mindannyian használunk. A technika folyamatos fejlődése miatt sajnos már akaratunktól függetlenül is ki vagyunk téve a mesterségesen generált elektromágneses hatásoknak. Magyarország pedig vezető ebben, ugyanis a legfertőzöttebb országok közé tartozunk. Ezért beszélünk most ismét erről. Na hát itt üdvözlöm a stúdióban dr. Gyürki Melinda neurológus. Szervusz, jó estét kívánok! Szervusz, üdvözlöm a kedves nézőket is! Na hát először egy picit elevenítsük fel, hogy igazából mit nevezünk elektroszmognak. Így van, tulajdonképpen a környezetünkből érkező összes kóros elektromágneses sugárzást, ami káros hatást fejt ki az élő szervezetekre, így persze az emberre is. Mi bocsát ki ilyeneket? Ugye mondtam itt az előjáróban, hogy ugye a mobiltelefon. Így van, nagyjából össze is foglaltad, minden rádiófrekvenciás eszköz ide sorolható, nyilván a mobil a leggyakoribb, amit használunk, és az összes elektronikus készülékünk, a tévék, a mikrosütők, a számítógépeink, a wifi, ami ugye viszonylag újdonság, és hát természetesen még a különböző nagy feszültségű távvezetékek, és hát a világ újdonságaként persze a mobilhoz csatolódóan a mobil átjátszó állomások. Talán nem hagytam ki a leglényegesebbeket, ezeket tudom mondani. Kik a legveszélyeztetebbek? Tehát, hogy van-e ilyen? Van egy ilyen kifejezett széleskörű csoport. Hát természetesen a terhes nők, a gyermekek, a serdülőkorúak, akik még fejlődnek, az idősek és a krónikus betegek, akik kiemelten érintettek. Milyen tünetek jelentkezhetnek? Igen, a múltkor erről nem tudtunk részletesen, és nagyon örülök, hogy most ki tudunk rátérni. Hát igazából nagyon ügyesek voltak a Freiburgi Kutatóintézet orvosai, akik több mint 10 éve egy freiburgi felhívásban, amire hivatkoztam, összegyűjtötték azokat a tüneteket, amiket megfigyeltek a betegeiknél, és gyakorlatilag én is ezeket a tüneteket figyelve látom, hogy bizony sok igazság volt az ő gondolatsorukban, érdemes ezt megfontolni, akár betegként, akár orvosként. Tulajdonképpen nem csodálkozunk azon, hogy milyen tüneteink lesznek, hiszen azok a szervrendszereink érintettek, amelyek maguk is elektromágnesesek, így különösen az idegrendszer, az agy, és hát a szív- és vérkeringési rendszerünk köré fognak csoportosulni ezek a tünetek. Tehát össze lehetne úgy talán egyszerűen foglalni, hogy az idegrendszer oldaláról elsősorban a gyerekeknél a hiperaktivitás, magatartászavar, pedagógusok figyeljenek, és a szülők, ugye, hiszen ez ma nagyon-nagyon sok gyereket érint, és gondolni kell rá. A felnőtteknél pedig, amit ilyen pszichoszomatikus tüneteknek is sokan gondolnak, és hát talán nem veszünk komolyan, a krónikus álmatlanság, fejfájás, fáradtság, szédülés, fülzúgás, súlyosabb esetekben az agyi érrendszeri betegségek, amiket stroke-nak vagy szélhűdésnek nevezünk, és a legsúlyosabb esetben sajnos jóindulatú hallójáratdaganatok, illetve a rosszindulatú úgynevezett gliómák vagy agyrákok is előfordulnak. Ezeket oly komolyan vette az Egészségügyi Világszervezet, hogy a múlt évben a lehetséges rákkeltők közé sorolta a rádiófrekvenciás eszközöket, különösen a mobiltelefonokat, mert hogy megszaporodtak ezek a súlyos agydaganatoknak az előfordulási gyakorisága. Az egyéb tünetek, tehát ezek az idegrendszer fő tünetei, még az ideg- és izomgyulladásokat is kiemelném, mert nagyon sok beteg fordul persze, mivel hogy neurológus vagyok, nekem ez nagyon hát a szakterületem, komolyabb ideggyulladásokkal, arcidegzsábákkal, ülőideggyulladásokkal, karfonatgyulladásokkal, amik igen fájdalmas képek.
Hát ezeket is ide sorolhatjuk. Most szerintem kicsit sokkoltál mindenkit, mert igazából most már a mai világban mindenkinek van telefonja, mobiltelefonja. Igen. Hát van, igen, de hát ugye azt ki kell válogatni azért nyilván az orvosnak, hogy azért számos ok lehet, ezért fontos, hogy az orvosok ezt figyeljék, és reálisan ítéljék meg, hogy kinél kell erre gondolni, vagy nyilván más okokat is kell kutatni, nem ráfogni, hanem kivizsgálni. A szívrendszeri dolgokról pedig ugye, hogy más tüneteket is soroljunk, ott a ritmuszavarok és a szívinfarktusok száma gyakoribb, és hát a gyermekeknél még a daganatok közül a leukémiák gyakorisága. Tehát ez a nagy tünetcsoport, amiket egyébként mondom a freiburgi felhívásban bárki az interneten megkereshet, és újra áttekintheti ezt, és napi szinten követheti. Ez egy ma is élő honlap, amit lehet követni, hogy milyen újabb tüneteket találnak, amik bizonyítékot nyerhetnek, hogy az elektroszmognak szerepe van benne. Milyen vizsgálatok vannak erre, vagy van-e valamilyen vizsgálat, amikor gyanakodni kell? Így van, nagyon megosztott az orvostársadalom és a világ is. Volna rá, úgy gondolom, hogy reális alap, hogy igen, vizsgálódjunk. A környezeti mérések azok megoldottak, azt kell mondjam, tehát hogy megnézik a környezetben, hogy milyen sugárforrások lehetnek, és különböző sugárbiológiai méréseket, vagy radiesztéziás méréseket végeznek. A nagyobbik gondot az a beteg vizsgálata jelenti. A beteg vizsgálatára valójában biorezonanciás vizsgálatokat tudunk végezni, hiszen káros sugárzásokat keresünk, tehát valamilyen fizikai mérőműszert kell használnunk arra, hogy ezt azonosítani tudjuk. Vérvizsgálattal vagy MR-rel, képalkotókkal nem nagyon fogunk előbbre jutni. Abban segít, hogy más betegségeket kinyomozzunk, de amikor azokat elvégzik, és nem találnak semmi bajt a betegnél, hát akkor gyanakodhatunk, hogy bizony erről lehet szó, és azért nem találják a bajt. Ez egy legkorszerűbb vizsgálat ezekből a biorezonanciás vizsgálatokból, egy kvantumfizikai mérés, amit NES vizsgálatnak neveznek. Szerencsére Magyarországon is vannak orvos kollégák és természetgyógyászok is, akik ezt végzik. Ezzel lehet talán legjobban megközelíteni és igazolni azt, hogy milyen súlyosságú ez a probléma nálunk. A készülék jól rangsorolja a különböző káros hatásokat, ami a szervezetünket éri, és ki tudja emelni, ha a valós elsődleges ok az elektroszmog fertőzés. Magam is részt vettem ilyen vizsgálaton, és úgy gondolom, hogy jó tapasztalat volt arra, hogy megbízhatónak tartom, annak ellenére, ahogy mondtam, hogy megosztja az orvostársadalmat, hogy ezt elfogadjuk ezt a mérést, vagy nem. Védekezhetünk-e egyébként ezek ellen? Igen, nagyon fontos, hogy addig, amíg nem tudunk biztos megoldásokat kapni, addig tegyünk meg mindent azért, hogy változtassunk ezen a terhelésen, és ez valóban reális is. A méréshez csatlakozva talán amit röviden szeretnék, hogy ha már igazolódott ezzel a méréssel, hogy van ilyen gondunk, erre van terápia. Tehát léteznek úgynevezett NES cseppek, amelyek visszaprogramozzák a szervezetet az eredeti jó elektromágneses mezőterébe. Tehát már is van egy terápiás jó oldal. Van egy új kvantumfizikai víz, amit most már Magyarországon is forgalmaznak, az onkológiában is alkalmazzák. Ezzel is tudunk segíteni, ha már megbetegedtünk. Na de ha még nem, akkor pedig jönnek azok a plusz megelőzések, a mobil használatnak a nagyfokú egészségtudatos alkalmazása, ezt javasolják. Jelent? Ugye fontos lenne, hogy minél rövidebb ideig folytassuk a beszélgetéseinket, tehát ne legyenek 3-4 perces beszélgetések, hanem minél rövidebbek. Tudniillik, ennyi idő alatt fölmelegszik a fej és az agy is, és ez a kóros magas hőhatás, ez kiválthatja a felsorolt betegségeket, vagy pedig ha mégis hosszan kell beszélnünk, akkor feltétlenül használjuk ezeket a kis kihangosítókat, vagy az úgynevezett headseteket, ugye ezeket a vezetékes fülhallgatókat, amivel jelentősen tudjuk csökkenteni a kártékony hatást. Semmiképpen ne hordjuk magunkon a telefont. Tehát amint csak lehet, tegyük azt le, tegyük táskába, távolabb magunktól. Ez is fontos, tehát sok esetben megoldható. Zsebbe, így van, farzsebbe, csíkzsebbe, nyakba akasztva, ezt messze kerüljük. Tehát testen ne viseljük, amikor csak megoldható, ne legyen a testünkön. És a legfontosabb, hogy az éjszakai
órákban tegyük távol a telefonunkat, legalább 2 méter távolság a biztonságos távolság. Az éjszakai órában szinte egyáltalán nincs elektromos védőburkunk, hiszen pihenünk, és nem termelünk magunknak egy ilyen burkot, ami napközben szükséges, és ezért különösen veszélyes az éjjeli szekrényre, tehát akár ébresztőóraként használt mobil telefon. Tehát 2 méter távolság, vagy annál távolabb az éjszakai órában. Tehát ez mondjuk a mobilra vonatkozó személyes javaslat. A vezeték nélküli telefonok rendkívül fontos, nagyon elterjedtek. Ennek a használatát célszerű messze kerülni, szintén nagy mikrohullámtartományokat ugye sugároz, ez az egész lakásunkat behálózza, tehát ezt legjobb teljesen kerülni. Aztán, ami még lehetséges, a mobiltelefonokra lehet kapni különböző védőeszközöket. Ezek olyan szilícium és titániumból készült rézzel tarkított lemezek, amelyeket rá lehet ragasztani a telefonra, és így jelentős mértékben csökkenti a sugárterhelést. Ez konkrétan neveket most nem szeretnék sorolni, de aki fölhív, vagy az e-mail címemre küld e-mailt, vagy akár a rendelőbe eljön, díjtalanul tájékozódhat, hogy mi ezeknek az eszközöknek a neve. Nem drága a megvásárlásuk, és bárki szabadon az interneten is, vagy webáruházban, üzletekben megveheti. Tehát ez a telefonokra helyezett matrica is sokat segít. És léteznek még úgynevezett elektroszmog szűrő kis berendezések, amelyeket a lakásunkban, irodáinkban elhelyezhetünk, és egy 7 Hz-es földsugárzást bocsájtanak ki, amelyek tulajdonképpen visszaharmonizálják azt a teret, amelyet ugye elektroszmoggal fertőzünk. Ezeket is nagyon jól lehet használni, örök darab, nem túl drága, egyszer meg kell venni, és akár szobáról szobára is néhány óránként át lehet helyezni. Praktikus, egyszerű, nem drága, és magyar világszabadalom. A külső tereinkre pedig léteznek még úgynevezett orgonit tornyok, ezekről keveset tudnak, talán majd többet fognak erről később hallani, mert szintén az interneten házi receptek is vannak, hogy hogyan készíthető el, amivel akár 1-1,5 kilométeres körzetben is védetté tehetjük a szép kertünket és a teraszunkat, és oda kilünk, akkor talán szmogmentesen tölthetünk egy kellemes délután. Tehát ilyen is létezik, hogy a közvetlen környezetünkre is tudunk egy védelmet biztosítani. Természetesen semmi sem 100%-os, de jelentősen lehet csökkenteni a sugárterhelést. Nagyon szépen köszönjük, Melinda, hogy ezt mind elmondtad Nagyon nekünk, szívesen. és ez megdöbbentő. Remélem, hogy tudtam vele segíteni. Szerintem biztos. Köszönjük szépen Én még is egyszer, hogy köszönöm eljöttél szépen. hozzánk. És újabb